Mátyás, itt eladó a disznó. Tessék? Itt eladó a disznó. Szindja, itt eladó. Micsoda ez? A szindja, a malac, itt eladó, a hízó, itt eladó. Hízó te? Persze. Itt eladó, na, milyen árban vannak a lányok? Halló? 350. Per kiló? Itt? Kiló? Per kiló? Igen. Mennyi? Vagy hány kiló? Hát amilyen kör van, 120, 160, 120, 160-ig lehet válogatni. Értem, Prucska nagy? Mit? Prucska, füle nagy? Micsoda? Nagy füle van? Mert sósan szeretem ropogtatni a tévé előtt. Nagy füle van? Mert megvenném akkor azt is még külön. Kilóra. Halló? Igen? Pillanat. Hát jól eljössz, mert Pillanat. Te cipővel felmész a fotelra? A rohadt nem értem, kurva hogy életben már valaki- norma, hogy nem figyelsz rám. Na, itt vagyok. Elnézést, itt vagyok, csak a gyerek rossz volt. Na, szóval akkor a disznó mennyi? 350 per nem kiló? értem. Hol vannak a malacok? Szindják, hol van? Vételen Kecskeméti út 63. De hol? Hol van ez? Winter-Ánien. De hol van? Micsoda? Milyen megye ez, vagy hol van ez? Pénteleg. Milyen? Pénteleg. Grove Street terület, nem? Itt? Grove Street terület, igen, ott. Igen, itt vagyok Felgyőnél, a Egresi utcába. Mikor mehetnék oda? Hát én egy óra múlva otthon vagyok. Jó, rendben. Grove Street terület akkor? Itt? Grove Street terület akkor? Jó. Jó, rendben. Akkor igen, zöldkendő, igen. Jó. Prucska, akkor hogy van? Micsoda? Prucska, malacfül. Külön van, mert szeretem ropogtatni a tévé előtt sósan. Külön van? Halló? Annyira rosszul hallom, hogy nagyon. Na, malacfül, a Prucska, mert ugye én félig orosz vagyok. Prucska, van? Vagyok az úton, örökké morognak az autók. Egy óra Prucska, múlva otthon vagyok. de Prucska, Pénteleg van? Kecskeméti út 63. Grove Street, igaz? Halló? Halló? Na most mondjátok, most csöndesebben. Rendben, Grove Street, ugye? Mit? Grove Street, Kecskeméti út 63. Kecskeméti út Grove 63. Street, igen, jó, rendben. Egy óra múlva, körülbelül. Igen. Jó, Prucska akkor külön van. Igaz? És akkor úgy lesz, rendben? Prucska, fül, van, jó. Oké, akkor megyek egy óra múlva. Rosszába szám fog ősszel. Rosszába szám fog ősszel, jó? Halló? Igen? Rosszába szám fog ősszel. Egy szürke Chryslerrel érkezek. Rendben? Tudálok majd. Jó, van. Akkor szám fog össze, jó? Megyek. Szürke Chrysler, jó? Most Lajos ügyén vagyok. Rendben, jó, akkor egy óra múlva. Grove Street terület, Jefferson, Kecskeméti út 63, rendben? Egy óra múlva. Igen. Köszönöm szépen, viszont. Viszont hallás.